Nem száraz megfogjuk, megnézzük. Hát az illatát is, hogy se nem nagyon savanyú, se semmi, tehát gyakorlatilag olyan, semmiféle takarása nem volt, lehet látni mennyi a romlás, mert ott nincs hozzányúlva. Ugye, tehát mondhatnánk azt, hogy szinte semmi. Hát az 5 centi. 10. Hát legyen 15 centi, akkor se sok minden. Na most hozzá kell tenni, hogy ezen rajta van egy sor idei zöld, mert ugye le kellett járni valahogy a silóról, és rá volt túrva valamennyi, hogy nem menjen bele tehát meg tudja tartani tulajdonképpen a felületét. Na most ebbe is olyan, hát ez olyan, mintha tegnap vágták volna le. Tehát itt van a cirok, a zöld cirok benne. És ugye itt a kukorica adja a szemet, de most nagyon érdekes, hogyha keresgélünk és megnézzük, hogy alig találom meg benne azért összeroppantott kukorica, ugye. Tehát a szemroppantóval van csinálva, és össze van roppantva a kukorica. Hogyha vékony is volt, a cső végén van, vagy valami, akkor is meg van roppantva, ha nem törte össze. Igen. Tehát nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy ne menjen keresztül a tehénen, és egyszerűen most mi van a cirok maggal? Hát ha magot hoz a cirok, most idején, ez tavalyi, idején nem láttunk magot még rajta, mert másfajta volt tehát szerintünk nem másfajta volt, de mégis másfajta lett, mert egyszerűen nem volt maga, nem virágzott. Időben kell levágni, hogy lehetőleg még a mag nem... Hát a mag is, nem volna baj, hogyha a magot is meg tudja tehén mondjuk emészteni, mert igen, az cirok mag. Na most nyilván ezt nem fogja roppantó összeroppantani. Nem kell esik. Hát ezt nem tudjuk, elvileg kikelhet. Na most mondhatnám azt is, hogy a cirokból, a töviből, meg a magjából, meg mit maradt mint a táblán is. Tehát, hogyha akar, akkor kikelhet a következő tavaszra egyébként, aki akar. De hát a mostani növénytermesztési technológiánk tulajdonképpen, ugye amikor én vetek, akkor vegyszerezek, kombinátorozok, mit tudom én, azok nem maradnak meg. Tehát az kevésbé jelent problémát, mint mondjuk a szívós gyomok, mint a csatlamalmaztag, vagy a szerpszólis, vagy mit tudom én, amelyiknek még a hőmérséklet igénye is 20 fok körül van, és akkor kell kikelni, amikor vegyszerhatás elindul. Ez kifejezetten kellemes, jó olyan sziló van, és semmiféle takarás nélkül, hol van a romlás benne, szóval. Tehát magáért beszélek.